A főszerepben Steve James, Mihályi Győző és Reb Brown, Mikula Sándor. Utcai vadász. További magyar hangok: Rékasi Károly, Vándor Éva, Kassai Károly, Forgács Gábor, Szabó Sipos Barnabás, Garai Róbert, Dudás Eszter, Urbán Andrea, Sörös Sándor, Csonka András, Kis Gábor, Móni Ottó, Szűcs Sándor, Petes Csaba, Szalai Imre, Imre István. Zene Dana Walden és Barry Fessman. Fényképezte Phil Palmer. Írta John A. Gallagher és Steve James. Rendezte John A. Gallagher. Mit szólsz ehhez? De visszük. Ilyen szuper anyaggal még nem találkoztam, a felébe is. Gyerünk, siessetek már! Maradj. Lám. ¿Qué pasó, Incho? Miket turkáltál elő, he? ¿Qué pasó, he? ¿Qué pasó? Nem tartozik rád, érted? Tűnj el innen a francba, és szarok az öregedre! A francba. Hagyd békén az öregemet. Megkaptad a kis zacskóidat, nem? Engedd meg, hogy kitaláljam. Ma éjszaka azért jöttél ide, hogy meglátogasd a francos anyád sírját, és megigazítsd rajta a sírkövet. Túl hülye vagy ahhoz, hogy ezt beadd. Hülye? Hülyének neveztél? Engem? A barátaim előtt hülyének? Nem baj. Persze, hogy nem baj, mert úgyis letartóztattak az áru miatt, és meghalsz, szóval tényleg nem baj. Halott vagy. Jól fésült hulla. Hé, fiúk! Karolis! Ez szép. Na, vidd az acskóidat. Hé, Louis! Szeretném, ha a közeli barátaink közé sorolhatnálak. Úgy, mint Neil. Isten veled!
Szép, szép, nagyon szép. Mély benyomást keltettél bennem. Hirtelen úgy éreztem magam, mintha az igazi hadseregben lennék. Megéred a pénzt, amit kifizetek, érted? Ne jöjj hozzám! Oké. Nem a pénz érdekel, hanem a harc íze. Az erő dicsősége. Megértette ezt, Angel? Nem lesz mindig szerencséd. Igen, biztosan. Szóval, ízlik, mi? Még van egy erős embered. Viszlát holnap. Ne lőjetek, ne lőjetek! Fogd be a szád, te szemétállat! Szétlövöm a fejed! Kifelé onnan! Tűnj el! Hé, várj még! Játszani szeretnék! Akkor játsz, ha nagyon muszáj. Ne nyitd ki! Mindenki tűnés! A francba is szerzek egy teherautót, érted, amit mondok? Átverjük az öregemet. Fizetek neked, megkapod, amit akarsz. Bízzál bennem, csak bízzál bennem. A francba, de seggfej, te barom, tudod, mit fogok tenni? Még egyszer nem akarom hallani, hogy hülyének nevezel. Te idióta állat, engem senki nem Sajnálom, hogy hülye állat vagyok. Te barom, akkor marha, vagy idejössz, játszod a nagy fiút. Közben telefosod a tojás helyett a seggedet, kurvázod az anyámat. Sajnálom, ne bánts, kérlek. Idióta állat vagy, érted? Nem erészeld még egyszer az anyámat a szádra venni, ha jót akarsz. Oké, mindent megteszek, amit csak akarsz a francba, mindent megteszek. Azt akarod, már, hogy... úgy akarod végezni, mint a többi idióta? Azt hiszed, ha feláll a farkad, már hideg vagy és kemény? De ha rád vágják az ajtót, sikoltozol, mint egy kis hülye buzimaca a seregben? Igen, igazad van. Buzi vagyok, hülye kis buzi. Elegem van belőled, nagyfiú. Most már félsz? Igen, kurvára félek, ne meg a francba. Az Istenért, nem akarok meghalni, hallod? Kérlek, nem akarok meghalni. Bármit eltettől. Most már nem érted? Kinyírnak a srácok, ahogy visszajönnek. Amilyen rohadt állat vagy. Fogd már be a pofát, te seggfej! Kérlek, ne tedd. Kérlek, ne. Istenem. Ez a város az enyém. Nagy koszt csináltál itt, Angel. A kertészeid összeszedhetnék a szemetet. Ez meg ki a szar, egy senkiházi néger? Ez a senkiházi néger szemtanúja volt Louis halálának. Ez vagyok én. Tudod, Don Mario ma este kicsit izgatott lesz, mert elviszed a kokaint. Megölted a fiát, az egyetlen fiát. Hallgass ide. Engedd meg, hogy segítsek. Gyere velem. Sokkal nagyobb biztonságban leszel a yardon, mint az utcán. Logan kibaszott Blade. Vigyel az ördög a Don Mariódat, és téged is, Blade! Nézd, Angel. Neked is sok dolgod van. Nekem is van mit csinálnom. Jössz? Vagy mi a francon? Neked nagyon nagy pofád van, Logan. Átsorogjon szépen, és várd meg, amíg bevihetsz engem. Ez kurva jó. Nézd meg, hogy rettegek tőled, nagy fekete főnök. Teljesen berezeltem. Aha. Ne hagyd abba! Kéne a fegyvered, mi? Menj érte, jó? Nos? Jössz? Vagy mi a franc van? Ne engedd, hogy ez a rohadt dög megzabáljon. Mács szereti az embereket. Mosolyogj. Ma folytatták demonstrációjukat, amely fennakadást okoz a közlekedésben.
Az államfő interjút adott a kolumbiai-bolíviai bevándorlók ügyéről. A kongresszus előtt adott interjújában az elnök a bevándorlók által az országba behozott, illetve a külföldre szállított kábítószer problémáiról beszél. Véleménye szerint komoly háborút kell folytatni a kábítószerkereskedők ellen. A felmérések azt mutatják, hogy az amerikaiak többsége nem egyéni problémának tekinti a kábítószer élvezetet, inkább a nemzetünk elleni kihívásnak. Én katona vagyok, ezt nem teheted velem! Nem tudod, kivel szórakozol? Van családod, mi? Kinyírom őket, a gyerekedet, az apádat, az anyádat, mindenkit, aki csak van, az anyáddal kezdem! Az összes olyan szemétállatot kinyírom, mint te vagy! Gyerünk, engedj már ki innen! Engedj ki, nem hallod? Engedj már el! Engedj el! De én csak... Nem és nem. Az utcán is én vagyok a főnöke, és én parancsolok. Érted te? Igen. Ki ez az ember? Logan Blade. Igazán jó zsaru. És? Önállósította magát, de nekünk dolgozik. Jól óra tettek. Verhetetlen zsaru lett. Úristen! Ha legyőzhetetlen, miért nem maradt meg a hadseregnél? Mert megingott a meggyőződése. És ezért nem is hibáztatom. Tudja, mindig is magányos farkas volt. Leckéket vehetne tőle. Jó munka volt, Logan. A kapitányságon elrejthetjük akár egy hónapra is. Kora reggel első dolgom volt, hogy felterjesztettem kitüntetésre. Látja, ez az, amit kedvelek magában. Megvan a véleménye és a kitüntetése. És én nagyon köszönöm. Oké, fiú. Mit fog csinálni Angel? Átküldöm a városi kapitányságra. Akár most is postázhatjuk. Kábítószerkereskedés, egy halomgyilkosság és egy csomó vád, amikről még nem is tudunk. Kemény fegyházbüntetést kap. De még mindig nem annyit, amennyit megérdemel. Igen, mint Románó. Mit hoztál? Az anyag magáért beszél. Románó az ügyvéddel, és még 6 emberrel most járja végig a temetőt. Fegyverek? 5 ember fésüli át a terepet. Na igen, elég nagy balhé volt ott. Maga ott volt? Régebben engem nem kérdezett. De most megkérdeztük, Blade. Angelnek elég sok segítőkész barátja van. Azt is tudtam, mit fognak csinálni. Elég harcosak. Az egyik közülük Zsoldos. Zsoldos? Hogy a büdös francba? Mit szól ehhez? Hagyja beszélni, Volman. A srác neve Vós. A hadseregnél érdeklődjön. Angel Newnek hívta, de nem hiszem, hogy ez lenne az igazi neve. Biztos ebben, Logan? Persze, hogy biztos. Hát ez nagyszerű. A legrosszabb a Diablos. Kösz, Logan, majd kereslek. Hé, várjon egy kicsit, most meg hova rohan? Jobb helyre, haza. Lekísérem. Itt marad. Ha még akad valami mondani valója, jobban teszi, ha beszél. Nem tűröm, hogy elhallgassa az igazságot előlem. Lassan a testtel, Volman. Később majd kereslek, Logan. Én nem bízom meg Loganben, főnök. Régóta ismerem Logan Blade-et, és bízom benne. Én nem kedvelem őt, sem a viselkedését. Hogy alkalmazhat ilyen embert? Attól tart, hogy csorbítja a tekintélyét. Nem, én csak... Nincs semmi dolguk? Dehogy nem, főnök. Akkor rajta. Gyerünk, Volman. Blade! Ne higgye, hogy amírt a seregnél szolgált. Itt most mindent megtehet, amit akar. Igen, elég korlátolt ehhez. Mondok valamit. Rossz labdába rúgott, most azt hiszi, megtalálta a megfelelő ember. Csak azért, Nem, várjál. Ha nem vigyázz, segítek, hogy ne lássuk többet. Menjen szépen vissza a saját dolgaihoz. Maradjon ki Románó csatájából. Hallotta? Tudja, mi a baj? Túl sok főnök baszogatta. A magái meg elsorvadt. Hé, Volmannel ne szórakozz! Logan, ő zsaru.
Igen. Hé, most mit foglalkozik ezzel az emberrel? Ne izgassa magát rajta. Hogy érzed magad, cowboy? Jobban gyűlölted Angelt, mint az egyházat. Szédé, öreg harcos. Megváltoztál. Nőttem egy kicsit. Figyelj. Van ott egy rossz fiú, akire figyelned kell. Sok a barátja, és nagy balhét csinálhat. Nagy balhét? Te sosem változol meg. Még mindig paranoia. Hát persze, barátom. Úgy hangzott, mint a feleségem mondta volna. Ő hogy van? Még mindig töri az állkapcsomat. Megérdemled. Két pofon között add át üdvözlet. Oké, rendben. És légy óvatos. Ne aggódj Angelért. Elviszem a csirkefogót a városi kapitányságra. Nem lesz probléma. És csak vigyázz a feneked. A kedvemért. Ígérem, ügyelni fogok a fenekemre. Első szakasz. Második szakasz. Szia! Hello! Gyakran jársz ide? Ó, hát nem olyan gyakran, ahogy szeretnék. Hallottad már őt? Néhány alkalommal. Mi a neved? Logan? Tracy. Örülök, hogy megismertelek, Tracy. Én is nagyon örvendek. Meghívsz egy italra? Igen. Mit kérsz?
Felhívom a figyelmedet, kislány, hogy nagy bajba keveredhetsz miatta. Látod azt a szép hölgyet ott? A barátnőm. Igazán? Sajnálom. Nos, hát akkor lehet, hogy legközelebb. Lehet, biztosan jó lesz. Üdvözlöm Önöket a Napalok és Éjszakák Klubban, hölgyeim és uraim! Üdvözöljék a nagyon tehetséges és bájos Denise. One last chance to feel the magic before it disappears. When you hear that haunting music that echoes through the years. One more time. Mi újság errefelé? Szia, Blake. Mindig ugyanaz. Hát, igen. Tudod, hogy a barátnőd most még szebben énekel? Too late for this one last chance. Olyan nekem, mint az arany. És tiszta aranyat nehéz találni ezekben. Tudom, persze. Nem is vitatkozom. Mit terveztél a jövőre vonatkozóan? Úgy tudom, már befektettél valamibe. Was all you needed, just one last Az anyját! Barátom, megfogtuk az Isten lábát. Öreg tragas, tűnjünk innen! Várjál, ez az öreg tragas Blady. A szíve választottjával van éppen. Szépen kirámoljuk, hát ha van benne egy-két finomság, néhány fegyver, pisztoly, meg ilyesmi, he? És ha nincs, na mindegy, csináljuk, csak nehogy akkor kopár elviszük egy kicsit, kocsikázunk vele. Vagy kiszűrjük a kerekét. Csak ne ármáznál. Oké, csak csinál. Én vagyok, szívem. Édes, Logan vagyok. Milyen Logan? Nem ismerek semmilyen Logant. Szívem, engedj be. Sajnálom az elmúlt éjszakát. Tényleg sajnálom. Szia. Csak bejöttem, hogy bezárjam az ajtót. Leveszem a Jackie-met, hogy kényelmesebben érezzem magam. Szia, hogy vagy? Láttad már az új ingemet? Csak azért vettem fel, hogy örömet szerezzek neked. Nézd, sajnálom. Megérdemlem. Nézd, én még beszélgetni sem beszélgettem avval a lánnyal a bárban. Tényleg nem? Miért kellett akkor annak a lánynak bármit is csinálnia? Jó van. Mi lesz ma este, nálam vagy nálam? Ez nem mulatságos, Logan. Neked van egy teherautód egy kutyával. Oké, Denise. Ha ez boldoggá tesz, akkor holnap elkezdek lakás után nézni. Nem ez a fontos. A dolgok megváltoztak köztük. A helyzet megváltozott. Te is megváltoztál. Főleg te változtál meg. Nem tudom, hogy ez hová vezet. Kedvesen, mondtam neked, hogy ilyen vagyok. Nagyon nehéz ilyen gyorsan megváltozni. Közrendőrként eltöltött 5 év hosszú idő. De azt akarom veled megértetni, hogy tanult ember vagy. Vannak már tapasztalataid a hadseregből. Teljesen új életet, karriert kezdhetnél. Mit ajánlasz? Elkezdhetnél a biztonsági szolgálatnál, vagy dolgozhatnál a kerületi ügyészségnek. Komolyan mondom. Tudom, de nézd, az apám is zsaru. És én is mindig zsaru akartam lenni. De igen, a hadseregben ajánlották ezt a céget.
Most a saját dolgaimat intézem. Az utcán nincs tökéletes biztonság. A zsaruk sem tudnak mindent elvégezni. De ha egyszer legalább egy olyan embert meg tudok védeni, mint te vagy, már megérte. Ezért csinálom. Azt csinálom, amit kell. Minden áldozat. Ez rendben van, Logan, de mi lesz velem? Én itt vagyok vele. Igen, amíg telefonálsz. De közben mindig rád gondolok. Itt vagyok. Eljött a mi idő. Sem Gyerünk, siess már! Könnyen pofázol, te csak a szemedet mered. Ne tükölj már annyit. Mindjárt meg vagyok, nyugi. Az lesz mindjárt, hogy kijön és lebuk. Ha fosol, maradtál volna inkább otthon a mama mellett. Az ajtóra figyelj. Csináld! Az Istenit nem nyílik. Nem nyílik, nem nyílik. Akkor tört meg talán az ára. Aranyos kutyus. Kedves személy. Szóval megpróbáltad feltörni a kocsimat. Sajnálom, Mr. Blade, soha többet nem fordul elő, ígérem. Tényleg. Oké, fiú. Ez egy szabálytalanság. Amíg az emberek csak ígérnek, nem tartják be a szabályokat, és egy idő után törvényben... Mr. Blade, kérem, bocsásson meg, kérem. Oké, fiú, felejtsük el. Ma jó hangulatban vagyok. Tudni akarod miért? A barátnőm miatt. Nézd meg. Ott áll az autó mellett. Szép? Igen. Kedves? Igen, kedves. Mondd meg neki. Nagyon szép vagy. Kedves. Nagyon kedves, Ő igen. gyönyörű. Igen, nagyon gyönyörű. Oké, fiú, most figyelj már ide, nézd rám. Mi a neved? Person. Az igazi neved? Melvin. A lakótelepen lakom ott lejjebb. Már megvan, tudom ki vagy. Ismerem a nagyanyádat. Ismeri? A hugodat Diana-nak hívják. Igen, Diana-nak, igen. Oké, nézzük. Figyelj rám, bízni akarok benned. Igen? Igen, na most, na, nézd csak. Kérsz egy kis füvet? Nem. Na, tényleg jó. Nem. De vegyél, na, ne kéresd magad. Nem, tényleg rossz a Csodálkozom, hogy miért? Oké, elmondom, mi van. Azt akarom, hogy vidd el a barátodat. Elmentek a 3. kerületbe a rendőrségre. Elmondjátok, hogy ki akartátok rámolni a kocsimat, és le akarjátok magatokat csukatni, oké? Igen, bármit megteszek, Mr. Blade. De nem vágsz át. Persze, hogy nem. Ha nem mentek el, megtalállak, és találkozhatsz a kutyámmal is. Apropó, találkoztál már a kutyámmal? Igen, nagyon aranyos kutya. Igen, aranyos kutya. Aranyos kutya. Ismeritek már egymást. Visszamegyünk, Mr. Blade. Megértettük egymást? Igen, megértettem. Szóról szóra. Szavadat adod? Mr. Blade! Szavadat adod? Én is szavamat adom. Nem kell visszamennetek a rendőrségre. Köszönöm, Mr. Blade. Oké, hagyd abba. Még iskolába jársz, ugye? Igen. Gondolom egyetemre. Igen. Tervezed, hogy levizsgázol? Doktorálni készülök. Szeretnék részt venni a banketteden. A nagyanyáddal és a hugoddal együtt. Szeretném látni, amikor a diplomád ebbe a kezedbe helyezik. Pontosan ide. Megígéred? Megígérem, Mr. Blade. Megígérem, uram. Gyerünk, siess. Gyerünk.
Gyerünk már, Kettel! Az ég áldjon meg, mozdulj már! Gyere, mozgás! Felejtsük el, hogy itt találkoztunk. Egy sötét utcán. Megbízhat bennem, Mr. Blade! Megbízhat! Viszlát! Gyönyörű a hölgy! Nem gondolod, hogy ez a kutya féltékeny a mi kapcsolatunk? Csak te ne légy rá féltékeny, oké? Oké. Ne vedd fel. Na nem. Ne aggódj, szívem. Csak megmondom, hogy nem. Nem. Tedd le. Logan, azonnal gyere az irodámba. Ralph? Ne hülyéskedj, majd holnap reggel találkozunk. Angel elmenekült, és 9 zsaru meghalt. Ott leszek. Denise, mennem kell. Rendben van, Logan. A srácoknak van még egy esélyük. Látta valaki? Tudja, ki volt? A rohadt életbe. A kurva életbe! Megpróbáljuk elérni az autómosót. Hát, ha látott vagy talált valamit az utcán. Látnia kellett még valamit a temetőben, Blade! Le kell tennem, majd visszahívom. Nincs ott. Láttál valamit? Láttál valami mást? Igazán mindent elmondtam. És maguk még hisznek ennek az embernek? Elég volt, Volman! Már megbeszéltük egyszer, emlékszik? Mondtam, hogy nem bízom benne. Igen, és én is mondtam valamit. Menjenek a helyükre! Nos, felfogtad már, hogy ez a harc elég fájdalmas? Ez már nem harc, háború. 9 zsaru halott. Többségben a barátaim voltak. Ez már személyes ügy. Sajnálom, szívem. A francba! Denise, ma elvesztettem egy barátomat. Sajnálom. Figyelj rám, el kell mennem egy éjszakai munkára. A barátaim hazavisznek, rendben? Köszönöm. Holnap reggel találkozunk. Oké. Gyengeségnek nem is szabad látni az erőt. Mi vagyunk az erősek. Ők a gyengék. A város a miénk lesz. Jóval többet érek veletek, mint egy fiatal harcos csapattal. A csapat, amelyik egy aggyal gondolkodik. Az enyémmel. Úgy, ahogy Nagy Sándor, aki seregével betört a keletre, és ahogy Dzsingisz Kán, aki lovon jutott keresztül a tundrán, én is meghagyom nektek a dicsőséget. Ez 10-szer annyit ér. Rengeteg dolgunk lesz az elkövetkező 24 órában. Mindenkinek lesz egy kis ideje. Pihenésre, de nem verekedésre. Már ismerlek benneteket. Oszolj! Te aztán igazán tudsz beszélni. Bárcsak én is így tudnék. Ha ez mindig az, én nem tudok megmenteni semmiféle rémségtől. Gyere velem egy kicsit. Minek? Mi a baj? Én nem szóltam. Arról a 20 kilóról akarsz beszélni? A következő alkalommal több 100 kilót is kaphatok, esküszöm. Nem a drogról. Nem érdekel, kinek adtak el és mennyit. Nem is a pénzről. Hát, ha nem a drogról, nem a pénzről, nem a nőkről, akkor mi a francról? A világ kipróbálásáról. Gyere velem, Angel. Minek? Csak beszélgetni szeretnék veled. Csak beszélgetni.
Hé, Baraki, gyere csak! Mi a véleményed erről a két hapsiról? Szerintem mindkettő szarházi. Átvágjuk őket. Kipaltázunk velük. Engedd meg, hogy kérdezzek tőled valamit. Mi a francról dumáltak ezek egész idő alatt? Mi a fészkes fenéről tudnak ennyit dumálni? Nem tudom, de senkit nem érdekel. Több pénzt kaptunk, mint amennyit életünkben kerestünk. Megcsináljuk, amit az űrge mond. Több pénzünk lesz. Kocsink. Csajunk. Csajunk. Nézd, nem csak itt vannak nők, akármilyen csajt megvehetek majd. Lehet, hogy egy szigetet is. Lehet, hogy én is veszek magamnak egy szigetet. Van más szép hely is, mint például Svájc. Hé, ember, de hisz az egy átkozottul szép ország, és rengeteg nő van ott is. Tudod, Pajtás, szeretem, ha a nők egy kicsit brutálisak. Azzal felizgatnak engem. Valami személyes problémád van, barátom? Nekem elmondhatod. Megmondtam már, hogy ne érj hozzám. Sajnálom, elfelejtettem. Elvesztegetted az időt a temetőben. Akkor is, amikor kiszabadítottalak. Nem ezt feltételeztem rólad. Nem vagy igazi profi. 24 órán keresztül résen kell lenned. Nézd, ha belegondolsz, az emberek évszázadokon keresztül harcoltak az életükért. Én nem vettem észre semmit. Követni fogod az utasításaimat? Úgy kövesd, mint a Nagy Sándor szavai lennének. De hiszen még az embereidet sem ismerem. Irányítani fogom a várost. Veled vagy nélküled. Úgyis csak az időmet rabolod. Érthető? Felfogtad? Igen, persze. Felfogtam. Örülök, hogy tudtunk egy kicsit beszélgetni. Hello, Jimmy. Hogy vagy? Valahogy meg vagyok. Fogytál? Lassan olyan kövér leszek, hogy műemléknek is elmehetnék. Mi van a barátnőddel? Hát, még mindig rám bukik. Szép lassan megőrít, én meg gyorsan össze. Szerencséd van azzal a csajjal, tudod? Vigyáznod kell rá. Tudod, ez a város merő egy szemét, csupa mocsok. Tavaly hatszor támadtak rám, ki akartak rámolni. Akkor még csak a baseballütőmet használtam, tudod, hogy megvédjem magam. Most ezt hordom magammal. Az engedélyed meg van hozzá? Nos van, de nem egészen szabályos engedély. Tudod, az erőszak miatt, na meg a város tele van narkósokkal, rosszabb, mint ahogy kinéz. Ha ennél rosszabb lesz, beszerzek egy kutyát, meg egy rugós bicskát. Hát hallottad, mi történt tegnap éjszaka? Tele vannak vele az újságok. Pontosan azért jöttem, hogy erről beszéljünk. Keresed a zsarugyilkost, igaz? Igen. Ha tudsz valamit, ami érdekes lehet, mondd el. Ez köztünk marad, ugye? Megígéred nekem? Megegyeztünk. Eddie mindent látod. Látta, hogy ölik le a zsarukat. Eddie a flugos? Nos, ő a következő állomásom. Kösz, Jimmy. Mi a franc? Ó, te jó ég, Blade! Rám hoztad a frászt lopakodó hold. Miért nem csöngettél? Vagy 10 percig csöngettem. De nem csodálom, hogy emellett a két exkluzív hölgy mellett nem halloztad meg. Nagyon jól nézel ki. Te sem különben, tényleg. Nem hibáztatok eddig, hogy nem nyitottál ajtót. Mi a bánat van már megint? Mit keresel itt? Hát te kell lesz nekem, vagy valaki a lakóid közül. Szeretnék egy kicsit kőszivatolni a zsarugyilkosság ügyében. Hát, ha látod valaki valamit. Hé, Blade, várj, jó? Én csak egy kis amerikai üzletember vagyok, aki boldogulni próbál. Érted, amit mondok? Tudom, mire gondolsz. Hölgyeim, megbocsátanának egy percre? Miért nem maradsz inkább velünk? Együtt játszhatnánk, tudod, párban, fiú-lány. A francba, ember, épp volt egy lehetőségem eljátszadozni a hölgyekkel, erre te jössz és mindent elrontasz. Igen. Gyere csak. Velem bajlódsz, vagy 5 évet egy hapsival? Dönts!
Melegen tartom az ágyat, hölgyeim, de most a férfiaké a terep. Tessék. Milyen kitüntetés, nem ezt ígérted. A tiéd közel. Később megbeszéljük, később visszatérünk rá, ígérem. A francba is. Jól csináltam. Király! Figyelj rám. Egyetlen telefonnal eltűnthetetlek. Egyetlen telefonnal. Ne hívd a főnököd. Az igazat akarom. Mit láttál az elmúlt éjszaka? Oké, de csak azért, mert zsaru vagy. Hagyd a hülyeséget. Beszélj. Épp elhagyták a pályát, amikor hirtelen olyan volt, mint egy John Wayne film. Fegyveresek támadtak rájuk. Az ördögök? Nem lehetett pontosan látni, gázmaszkot viseltek. Angelék szoktak ilyet csinálni, ahogy én tudom. Van még valami? Nem. Nincs. Nem tudok többet. Telefonálok. Várj még. Ez kemény dolog. Segítesz nekem? Próbálj ki. Már az utcán voltak. Angel segítői, kolumbiaiak. Nagy darabok, Blade. Nagyok. Biztos vagy te ebben? Igen. A fenébe. Szar. Ehetetlen moslék, mondom. Érkeztek magához, Benni. Tudom. Bármikor felnézek, különböző hülye pofákat látok magam körül. Na mi van? Mi? Beszélnem kell Don Marioval. Beszélned? Csak így egyszerűen? Tudod, mi történt az elmúlt éjszaka? Ez egy marha nagy szívesség, amit tőlem kérsz. Benny, én zártalak be, én hoztalak ki. Vagy te, vagy én. Értesítelek, hogy mikor és hol. Van még valami? Nincs. Nagyon helyes. Ez volt az utolsó alkalom, ugye? Nem háborgatsz, nem élősködsz rajtam többet. Rendben van? Nos, Blade, rendben? He? Igen. Akkor meg miért nem tűnsz már el? Ciao. Milliószor megmondtam már, hogy senkit ne engedjetek ide, amikor eszem. Ez meg egy szemét, nem étel. Hozzá a mártás! Mi újság? Az embereivel együtt legyen a koffingyárban. Nekem megfelelő. Valami más is van. Hallgatom. Blade, aggódom miatta. Maga a zsaru, az önirányítás alatt áll. Küldje pihenni. Szagután is megtalálja az utat. Az utca vadászának hívják. Nem viszi magával a Dobermant. Meglátjuk, melyikünk erősebb. Befejeztem. Hogy vagy? Tudod, jobban tennéd, ha a szobámon kívül bagoznál. Ó, bocs, nem állt szándékomban. Tanulás, az óriási ember. Te mindig tanulsz? Bárcsak én is ilyen lennék. A stratégiám velem együtt, egyelő a győzelemmel. Van valami terved, mi?
A görögök mindig is háborúra ösztönöztek. És a legegyszerűbb következtetésük, támadj a lóval. Ló? Hisz az én embereim nem görög harcosok, átlagos emberek az utcáról, gyalog, autóval, de nem lóval. Elmagyarázom. A görögök egy faluvat vezettek Trójába. A kapun túl kiugrottak a gyomrából, és támadtak. Románóval is ezt fogjuk tenni. Ember, ez óriási. Végre megszabadulunk ettől a rohadt disznótól, és mindattól, amit csinált. Figyelj rám. Fogadd meg a tanácsokat. Blade! Tedd fel a mocskos kezeidet! Matozd meg! Mi van itt? Van alatta valami? Ó, ez nagyon jól esik. Mit szólnál, ha a pisztolycsövét dugnám a szádba? Az is ilyen jól esne? Mi a francot akarsz, Blade? Ne szórakozz, mert senkivel sem fogsz találkozni. Rendben van? Igen, nincs nála semmi. Tedd le a kezed, mert szétrugom a segged. Te meg fogd be a szád! Mr. Romano? 30 másodpercet kap, Blade. Szeretné megtalálni a fia gyilkosait. Én majd foglalkozom a saját dolgaimmal. Mi köze ehhez? Maga üzletember, igaz? A vér nem tesz jót az üzletnek. Ez igaz. Én megtalálom őket tisztában és gyorsabban, mint az emberei. Tényleg? Mit akar értük? Az egyikük fejdíját. Azt akarom. Maga akarja. Az én fiam. Az én vérem volt. És maga bosszulná meg, mi? Mi a franc köze van hozzá? Azt hiszi elég, ha bosszúálló angyalnak öltözik? Valami baj van az agyával. Miért kellene pont magának adnom? Mi ebben az üzlet? Senkinek nem kötelező vért ontani, uram. Mi a francot akar ezzel mondani? Mr. Romano, maga soha nem gyilkol zsarukat. Ezek az állatok igen. Engedje át őket. Megmondom, mit engedek meg. Hogy eltüntesd a hülye képed a látószögemből, és maradj ki ebből! Nekem személyes okom van rá, hogy kinyírjam őket. Lejárt az időnk, gyerünk! A város történetében a legsötétebb éjszakának számított a tegnapi. 9 New York állambeli rendőrtisztet gyilkoltak meg az éjjel. A gyilkos fejéért $100,000 vérdíjat tűztek ki. A gyilkossághoz kapcsolódik Luis Romano ügye, akinek nemrég a fiát ölték meg. Blade. Kerekedj fel, ha tudni akarsz valamit Angelről és az ördögökről. Találkozunk egy óra múlva, megtudhatsz tőlem valamit. Ha rendesen megfizetsz. Nem érdekelnek az elavult hírek. Hé, zsaru, megkapod, amit akarsz, de amíg nem találkozunk, az ördögökről sem beszélhetek. Indián vagyok. Szóval akkor? Én mondom meg, hol. Várlak a Bedcoves kórház melletti épületben. A Farhead 133-ban, 15 perc múlva. Nagy jövő áll előtted. Tudod, az apám azt szokta mondani, ha egy lehetőséget kihagysz, elveszted a többit is. Ez most egy lehetőség számodra. A te lehetőséged. Bebizonyíthatod, hogy méltó vagy az ördögök szövetségére. Ez az, amit akarok. Belépni az ördögök szövetségébe. Oké, akkor most megmutathatod nekünk. Addig tartjuk a helyedet. Nem adsz jelet. Nem mozogsz. Csak állsz. És hétfőn elviszlek pihenni. Szóval ördög vagy? Igen. Rendben. Akkor ott a helyed a szövetségben. Oké. Erre gyere.
Késtél. Figyelj, óvatosnak kell lennem. Már említettem, emlékszel? Te félsz, Park. És az üzlet? Mit akarsz tudni? Te hívtál. Nos, Angel az ördögöknél van. Ő áll a gyilkosságok mögött. Ezt eddig is tudtam. Hol? Mi hol? Viszlát. Várj! Rendben van. Elmondom, de akkor megígéred, hogy rendesen megkapom a pénzt. Oké? Okay? Most mondd el. Vagy elmegyek. Szóval akarsz beszélni? Most én következem. Elmondok maguknak egy rémálmot. Én vagyok az ördög. Te indián vagy. Az ördögök kihasználnak téged, és most mindent rád akarnak kenni. Nem. Azt hiszi, ezt beveszem? Tőlem nem tudnak meg semmit. Így se tarthatnak. Nincsenek vágyaik. Nos, akkor vitessük le az alagsorba, főnök. Igen, főnök. Hagyjuk, hadd tegye fel a 20 kérdését az aranyos kis kutyánk. Woodman! Vegye ki innen ezt a nyafkát. Nem vagyok nyafka. Az ördögökhöz tartozom. Férfi vagyok. Sose láttam még ilyen szaralakot, mint maga. Nem tűröm, hogy így beszéljen velem maga barom. Az én nevem Rafkin a rohadt életbe. Értetted? Te piszkos Rivera indián! Rafkin kapitány a kibaszott életbe! De kapitány helyett mondhatsz uramot is! Menj az anyádba! Vigyék innen ezt a rohadt állatot! Gyerünk! Na, lépjünk vissza az elejére. Ha egy ilyen őrült kommandós az én zsarujjomat öldösi. Nem csoda, hogy kijövök a sodromból. Hogyan segíthetnék? Nincs szükségünk a segítségére. Én még mindig védem. Na persze. Itt van Colonel Walsh dossziéja. Ez a hapsi minden munkát elvégzett. Ő volt a legjobbak közül is a legjobb az iskolában, a hadseregben, Vietnámban, és egy csomó titkos információt szerzett. Jelenleg körözés alatt áll. Mivel vádolják? Kémkedéssel? Mint amerikai állampolgár meglátogatott néhány haditámaszpontot. Nem mint politikus, hanem mint demokrata republikánus. Elintézte, hogy kikerüljön a nyomozás alól, pedig aranyban utazott. Mint százados hagyta el az USA hadseregét, de előtte még néhányszor kiparancsolták Afrikába. Néhány missziót is végigjárt, közben készülve a következő harcaira. Ugyanazokat a dolgokat hajtotta végre, mint Libanonban. Most viszont valahol itt van. Hát akkor fogjuk el. Csak meg kell találnunk. Bármikor közel voltunk hozzá, valaki megsúgta neki, azonnal összepakolt és eltűnt. Tudtuk, hova költözik. Pontosan. Oké, megyek az utcára. Angelique egyik tartózkodási területéhez tartozik a Club Hotel. Ő New York embere. Valami nagyon kemény dolog készül. Mi az? Még nem tudom, de ki fogom deríteni.
Dönizzel leszek. Nála megtaláltok. Vigyázz magadra. Oké. Mosolyt. Gyűlölöm ezt az ürgét. Ki fogom rugatni. Ne aggódjon, előbb-utóbb eléri a célját, csak ki kell várnia. Nem tudok várni. Ne hülyéskedjen már, figyeljen rám. Ne kavarja a szart. Menjen haza, zuhanyozzon le, bújjon ágyba és aludjon. Nekem is ugyanarra van szükségem egy ilyen nap után. Rendben. Igaza van. Miért csinálja ezt? Miért ne? Igen, elég messzire szeretnék telefonálni. A szám 212 55 59 69 42 34 1. 234 1. Igen, ez az összekötő Kolumbiában. A szám 555 483. Igen, köszönöm. Hola! A bankátutalás megérkezett Európából. Elkészültünk a heti üzlettel. Igen, a kipótolt mérlegek jó állapotban vannak. Igen. 24 órán belül 1000 helyen már nem lesz többé konkurenciánk. Te prometo que todos los saldos requeridos están en perfecta orden y la expansión sigue su curso tal como se programó. Sí, así viene. Dentro de 24 horas nuestra competencia dejará de trabajar aquí, en este territorio, nuestro territorio. Sí, lo prometo, ok. A ver, ok, hasta la próxima. Bye. Ott a kocsia, odaállította. Hamar telefonált. Igen. Hát egész nap a rendelkezésünkre áll. Szedjétek ki a kocsiból! Találjátok meg az ördögöket és égessétek el! Büszke vagyok rátok, katonáim. Minden fontos napot kemény munka előz meg, mielőtt egy magasrangú fej újra lehullik. Minden egyes fej erősíti az önbizalmat. Hamarosan eléritek az állandó nyertesek szerencséjét. Egyre inkább mesterekké, legyőzhetetlenné, összehangoltá váltok. Miénk a jövő! Logan?
Szóval te szereted a brutális játékokat. Mondj el nekem valamit. Hol van a barátod? Nagyon fogod sajnálni ő, hogy most nincs itt. Kurva! Nem. Először inkább megtanítalak néhány dologra. Gyerünk, rúgj még egyszer. Én szeretem. Na gyerünk. Gyerünk. Danéga! Ha a helyedben lennék, nem tenném. Sajnálom szívem. Minden rendben? Rendben, épp időben érkeztél. Tudod, Blade, elég hosszú időbe telt, még ide értünk. Na igen. Hol van Volman? Volman nincs itt. Hát tudod, hogy van egy zsarunál. Leülteted oda minden nap, és mire 2 fordulsz, úgyis lelép. Felnőtt már ahhoz, hogy a saját feje után mászkáljon. Tudod, Blade, még ma is a hadseregnél vagyok. Nem miattam van. Vedd el a fegyverét. És még te nevezted magad a barátomnak. Néhány kötek dollárért mindent megteszünk. Piszkos dollárok. Piszkos vagy tiszta, mi a különbség? Hivatalosan kaptam. De te már abból a rohadt seregből is kilógtál. Te kaptad a dicsőséget, hírnevet, jutalmat, kimenőt. Én meg szart se kaptam. Te voltál az egyetlen, aki az üzleti élettel is foglalkozott. Túl közel kerültél. Muszáj volt leállítanom. De ez már rám tartozik. És a Románó? Fél. Házi őrizetben van. Győztesek. Ezek az utcagyerekek még Dönis sem tudták feltartóztatni. Ó, igen. Hát, eszembe jutott a Dönist. Tudod, szívem, te túlságosan jó vagy ennek a szemétládának. Viszlát. Tudod, Rivera, túl sokat dumáltál. Mozog már! A rohadt életbe! Mozgass! Engedj ki! Ki akarok szállni! Állj ezt el oda így! Engedjen ki! Ki akarok szállni! Fogva be! Nagyon köszönöm! Logan Blade, rossz fiú. Gyerünk már, gyerünk, Logan! Az anyám mindig azt mondta, a kiszemelt áldozat előbb-utóbb bekerül a pókhálójába. Gyerünk, érd utol az árnyékot. Ha, gyerünk. Gyerünk, Logan, most érj utol, gyerünk már! Az Istenedet. Gyere, pajtás, én itt vagyok. Gyere!
Már hosszú ideje ki kellett volna nyírni téged. Túl sokat szövegeltél. Denise? Minden rendben, baby. Maradj már. Igen, Mr. Blade. Már minden rendben van. Megfogtam. De gratulálok, tényleg ügyes, értékelem. Akartam már magával találkozni. De most... Hol van a vadász? Lőd le a kutyát! Sajnálom, főnök. Láttátok? Mindenki csak egyszer tévedhet. Nem adod fel, Logan? Ha? Te, én, a fiúk, a barátnőd, mindannyian itt vagyunk. Gyerünk, miért nem viszel be? Gyerünk, vigyél már be! Mi a francért nem mersz, mi? Hülye majom, nem tudsz mi? Gyerünk, mi az, nincs veled a kutyád? Csak a kutyáddal együtt tudsz ugatni, nélküle semmi vagy? De én megüthetlek, bár rokonszenves vagy nekem. Gyerünk, jössz? Jössz vagy nem? Gyerünk, ember, jössz vagy sem? Denise, jól vagy? Fos. Engedd el. Megdöbbentő, ahogy aggódsz miatta. A nő a veszted. Te is gyilkoltál. Te is katona voltál. Olyan, mint én. Közel se vagyok olyan, mint te. Nincs igazad. Barátom. A különbség annyi, hogy te egyáltalán nem tiszteled a törvényt. Megint nincs igazad. Én tisztelem a törvényt. A bíróságot viszont én alkotom. Ez az egyetlen megoldás, Blade. Hogy ez miért működik? Kialakítottam a saját törvényeimet, melyeket be tudok tartani, ellenőrizni. Mi történt Vietnámban? Ne kezd el, én ott voltam. Tudom. Utána jártam. Tudod, miért nem győztetek? Több minden volt ott, mint amennyit elmondtak. Ez igaz. Kibaltáztak veletek. Az anyák örömére. Karrier. Szép volt. Ennyi. Nincs több háború. Mert nincs ki ellen. Te ezt jól tudod, Blade. A katonáknak nincs kit legyőzniük. Csak a zuhogásukat, a könnyeiket. Ó, miért mondod ezt el nekem? Levonom a válaszokból a következtetést. Én erős vagyok. Lehet, hogy erős vagy. A két fegyvereddel, a hátad mögött tök fejekkel. De igazán erős akkor vagy, ha kiállsz ellenem. Ökölharcban. Puszta kézzel. Érted? A főnöki hívása, Blade. Legközelebb tőlem kapsz ajánlatot. Lehet, hogy elviszlek magammal a felderítésemre. Élvezni fogod. Talán egyes dolgokról megváltozna a véleményed. Nem vagyok semminek se az elrontója. Amennyiben elengedett Denise-t. Én nem kötelezem el magam senkinek egy beszélgetés után. Ez a nő semmit nem jelent nekem. Angel akarja. Ha végrehajtja a feladatát a ma esti hadműveleten, odaadom neki. Látszólag legalábbis. Gyere be! Mi történt? Hallottam mindent. Jó munkát, Angel. Élveztem a beszélgetést, Blade. Nem nyírunk ki. Nem akarod megölni? Nem fogom a szívdobogását hallgatni. Nem. Én élve akarom. Ő itt az egyetlen, aki tudja, miről beszélek.
Hagyd abba a reszketést, szemét, Logan. Ki akarsz nyírni? Menj már, Angel. Aki írsz, te is ott fogsz fetrengeni a főnököd előtt, mint egy féreg. Úgyis hasonlítasz rá. Fogd be a szád! A ma éjszakai hadművelet egyáltalán nem érdekel. A francba is egyáltalán nem érdekel az a hülye. Folyton az ösvényekről pofázik. Szarok az ösvényére, én a holnappal foglalkozom. Ő azt hiszi, oltári hülye vagyok, mert annak akar látni. Akkor az is vagy, nem? Van egy kis meglepetésem a számára. A támadás közben majd szépen golyót ereszek a fejébe. Ezt fogom tenni. Tetszik? Álmodj csak. Van egy kampum a kurvát számára. Hé, Angel. Tűnj el onnan. Tűnj el! Nem a baby. Hé! Ó, baby. Hé, Angel! Ez nagyon jó. Angel, tűnj el! Hagylak egy kicsit nézni, aztán úgyis ki. Hé, Angel! Hagyd abba! Hé! Később találkozunk, hapsikám. Viszlát, majd beszélünk. Baby, tudom, semmi baj, tudom, nagyon sajnálom. Ma este végrehajtjuk, amire készültünk. Megmutatom nektek a vadászatot, az erőt. Megmondtam, hogy tietek lesz a dicsőség. Ahogy Nagy Sándoré volt. Ne okozzatok csalódást. Viva la noche de murder! Nem értem, mi a francot tudnak ezek annyit pofázni. Nem értelek, mire akarsz kiukadni? Engem kellett volna elküldeniük, hogy Csak foglalkozzam. téged. Mi tudod, mit tudnál az ördögökkel szemben csinálni? Igen, na fogadjunk! Úgyis öngyőz. Mi nem harcolunk, Majd nem hozok egy rájfál. csokor virágot a sírodra. Klasszul összegyűltél. Minden rendben van, Don Mario. Köszönöm, hogy ide fáradtak. Don Mario, engedje meg, hogy kifejezzük részvétünket. A fia elvesztése. Köszönöm. Köszönöm szépen. 2 haláleset egy év alatt. Micsoda szégyen. Először az apja, most meg a fia. Köszönöm, barát. Köszönöm. Nagyra értékelem, hogy itt vagytok. Értékelem, hogy számíthattam rátok az évek során. Először az apám, aztán az én nevemben köszönöm nektek. De hát, emberek megszületnek, mások meghalnak. Különösen a mi világunkban. Nesz! És most eljátszadozom egy kicsit a barátnőddel. Ne nyúl hozzá! Hallod? Hagyd őt békén! Hagyd békén! Meglepetés. Rajta. Vágd el a köteleket. Ne légy ostoba. Oké, fiú. Most dobd el a kést. Hello. Jó vagy, szívem. A kurva életbe! Kinyitnak bennünket, Logan! Oké, Denise. Sajnálom. Tényleg nagyon Sajnálod? Te sajnálod! Szívem, maradj. Ide hívom Julius. Vigyázz rád. Tudok magamra vigyázni. Tudod, milyen makacs vagyok. Mennem kell. Figyelj egy kicsit. Megígérem, amint ezen túl vagyunk, elmegyünk innen. Megígérem. Nézd. Fogd ezt a kezedbe. Enélkül nem leszel biztonságban. Denise. Ennyi volt, Logan. Sajnálom. Nagyon sajnálom. Én is.
Francban. Elég nagy szarban vagyunk mi ketten. Te meg én. James, itt Logan. Tegyél nekem egy szívességet, barátom. Menj el Dönisért a Beneš templomba. A Garnek utcában van. Nem tudom most elmagyarázni, de úgy tűnik, elég nagy zűrbe kevertem. Kösz. Én elmegyek, járok egy kicsit. Jössz velem? Megyek veled. Menjünk. Senki nem megy sehova. Az a feladatunk, hogy itt álljunk az ajtó előtt. Ha törik, ha szakad, ez a feladatunk. Uraim, azért hívtam ma ide önöket, hogy megoldjunk egy problémát. Mely nem csak az üzletünket veszélyezteti, de az országunkat is. A probléma neve ördögök. Mocskos idegenek. Bejöttek az országunkba, a mi országunkba, s rajtunk élősködnek. Élősködnek ahelyett, hogy várnák a segélyszállítmányainkat. Nem hagyhatjuk, hogy belőlünk éljenek. Tehát úgy vélem, két lehetőségünk van. Vagy kinyírjuk őket, vagy kisöpörjük az országból. Hagyj tüzet, Roni. A dohányzás káros az egészségre, uram. Ki a franc ez? Ki a franc engedte be ezt az idióta állatot? Rigoró! Katonáim, ez a mi napunk. Nagy Sándor 50 000 főnyi legyengült hadsereggel indult a király ellen, akinek 200 000 fős serege volt velük szemben, mely fiatal katonákból, barbárokból, legjobb hajósokból állt. Mégis megpróbálta, és lerombolta a város falait. Mi New York falait döngetjük ma meg. Ez a mi napunk! Szóval, Angel? Jössz, vagy mi a francba? Itt az idő. Gyerünk, induljatok! Rossz érzéseim vannak ezzel az emberrel kapcsolatban. Jó. Nagyon jó. Figyelsz, azt mondtam, hogy rossz érzésem van. Hagyjuk a francba a hapsit, és tűnjünk el innen. Menjünk el innen, kérlek. Gyerünk. Uram, ez nem volt benne a bérünkben.
Nem tűröm az engedetlenséget. Mi mondja erre? Igazad van. Tűnjünk már el innen. Tűnjünk el. Mahában. Héter ejtőző állat! Hallottad, Blade? Ott leszek. Szóval, Angel, jössz vagy mi a franc? Hé, ember, elegem van belőled, már is a jóisten elé kerülhet. Állítsd le magad, Angel. Megmondtam már, hogy élve akarom. Ma még ugyanabban a hajóban nevezhetünk. Gazdaggá teszlek, sokkal hatalmasabbá. Nézd, Vós, nekem úgy tűnik, hogy mindenkit kinyírtál. Én nem öltem meg senkit, barátom. Én csak a dolgomat végeztem. Még a munkájukat se tudták elvégezni. Nem hallgattak rám. Ma éjszaka felajánlottam neked, hogy lépj be hozzám. Kiástad a csatabárdot. Válaszd ki a fegyvered. Puszta kézzel. Szeretem ezt a kifejezést. Helyes. Te őrült vagy. Azt hiszed, Illis vagyok? Én a Illisekre szavazok. Legyőz szembenni Viktort. Ismerted Viktort? A főnök csak utánfutónak nevezte. Görög volt. A kubai lázadásban vett részt. Ahogy te is voltál. Igaz, Blade? A kedvenc háborúz volt, igaz? Te is tudod, mi? Benny Viktor kedélyes ember volt. Senkit sem bántott. Csirának nevezték, ne hívd Benninek! Saratoga, Blade, Saratoga! Gyerünk, Blade! Fejezzük be! Gyere elő, ha mersz! Nagyon elszomorítasz, Blade! Ha nem fejezzük be, nem lesz több lehetőséged! Az utolsó esélyed, Blade!
Fejezzük be. Barátoknak kéne lennünk. Hiányozni fogsz. Nekem már is hiányzik. Maga mindig mindenütt ott van, Blade! Az orrom, eltörte az orrom! Legalább van rá okot, hogy feljebb. Mégis helyes srác voltam. Most hogy fogok kinézni? Szemétlen! Nézd! Én fáradt vagyok, és közel se érdekel annyira az orrot, hogy foglalkozzam vele. Szárok rá! Mi az, hogy nem foglalkozol velem? Betörted az orrom! Most van a helyén. Marhára érzik, baromira fáj. De szemét, a feleségem megöl, így nem mehetek vissza hozzá. Túl jó lenne hozzád. De ne aggódj, nem fogsz vele találkozni. Amíg meg nem halsz a levélírásban. Húzzál be! Jó fiú. Tudod, hogy okosabb, mint a majmok? Minél több emberrel találkozom, annál jobban szeretem a kutyát. Megöllek, te hülye zsarú! Én letépem a fejed! Hoppa be! Menjünk.